Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett kedves, mi az, amit megtudhatunk róla, hogy van ő. Gondol-e rátok? Gondol-e még arra, hogyan együtt voltatok? Vagy mikor lesztek együtt? Mit érez? Szóval ilyeneket kérdezünk. Úgyhogy bele is kezdünk abba, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel. Ezt szeretnénk tudni. Mi a helyzet vele? Mi a helyzet az ő a szeretett személyetekkel, az ő jelenlegi helyzetével, mit tudhatunk meg róla? Nos, ez most egy olyan személyről szól, aki elképesztően ragaszkodik egy kapcsolathoz, egy elképzeléshez, hogy milyen egy kapcsolódás, lehetséges, hogy ez olyan függőség már a számára, ami abszolút egészségtelen, viszont láthatóan ott van középen egy olyan személy, akinek köze van abban ahhoz, hogy ez a függőség kialakult. Tehát mondjuk így, hogy gyakran lehet találkozni nő és férfiaknál egyaránt manipulatív viselkedéssel, és akkor így a másikat kiszolgáltatott helyzetbe hozza, és amikor ez mondjuk évtizedeken keresztül fönt áll, akkor kialakul ez a fajta függőség egy kapcsolathoz, vagy a kapcsolódáshoz. Tehát, hogy el sem tudja képzelni, hogy ő mással tudjon kapcsolódni, mert ez egy ilyen, és ez már a szülői korban kezdődő, vagy a szülőknél kezdődik gyerekkorban, mert a szülők között is gyakran találunk ilyet, sőt, minél több felnőtt él olyan, akinek ilyen volt a szülője, annál több ilyen gyerek lesz, ugye hatványozottan nő az ilyen sérülésekkel élő emberek száma, még akkor is, ha nem tudunk róla, csak azt tapasztaljuk például, hogy nem működnek a párkapcsolataink, nincsenek a munkahelyen is néha bátortalanok vagyunk, nem tudunk magunknak kiállni, akár a munkahelyben, akár a magánéletben vannak ilyen nehézségeink, de ez valójában mindegyik a gyermekkori sérülésekre vezethető vissza. Az én tapasztalataim szerint ezeket viszonylag könnyen lehet orvosolni, könnyen túl lehet rajta jutni, és például akikkel én ilyen nem dolgozok, azok között nagyon sokan vannak, akik csodálkoznak, hogy a változás, hogy tényleg lehet, hogy ettől változtam meg, vagy változnak meg a dolgok. Bizony, és nem nagyon kell ezen erőlködni, de az is igaz, hogy azért oda kell tenni magunkat, szóval, hogy nem lehet csak várni a sült galambot. Na ő viszont úgy látszik, hogy várja a sült galambot, annak ellenére, hogy nagyon határozott elképzelései vannak a szeretettel kapcsolatosan, vagy az is lehet, mint ahogy mondtam, hogy ez egy olyan személy az életében, aki folyamatosan emlékezteti arra, hogy megígérted, hogy szeretni fogsz, megígérted, hogy ezt csinálod, megígérted, tehát hogy mindig eszébe juttatja, vagy mindig ilyen, nem is azt, hogy eszébe juttatja, hanem elfelejtettem a szót, amit akartam mondani, hogy őt ilyen meghunyászkodásra készteti azzal, ahogyan ő az elvárásait, és ezek az ő saját elvárásai kifordítja a másikkal szemben. Nagyon gyakran egyébként például ez, amit hogy megígérted, az azon alapszik, hogy valaha valamit mondott egy személy, és a másik ezt úgy értelmezte, hogy ő ígéretet tett. Valójában ő csak mondta, de utána meg nem tudta
vagy nem volt ereje hozzá, hogy azt mondja, hogy én ezt nem ígértem meg. Vagy már nem emlékezett rá, hogy tényleg megígértem, és akkor egy ilyen ördögi körbe kerül, nem véletlenül szokták a taróban ezt az energiát, vagy ezt a helyzetet az ördöggel jelölni. Hát ez a hamisság is azt akarja szimbolizálni. Na nézzük, hogy mit tudhatunk még meg erről a hamisságról. Mi az, amit még itt erről megtudhatunk? Láthatóan ez a függősége, ez akadályozza őt, elbizonytalanítja és akadályozza őt abban, hogy a szívének kedves személyről gondolkodjon, vagy ahhoz fűződő viszonyát előbbre mozdítsa, mert itt az otthoni környezetnek, és akkor ez lehet a jelenlegi, de egy korábbi is, annak a hatása az ilyen függőségbe taszította őt, vagy taszítja őt. Nézzük meg ezt az özvegyasszonyt, hogy róla mit tudhatunk meg. Láthatóan neki semmi nem elég. Ő azt kommunikálja, hogy ő milyen szerencsétlen, hogy neki milyen rossz, és bűntudatkeltés, tehát állandóan arra készteti ezt a szeretett személyt, hogy bűntudatot ébresszen benne, azért, mert hogy ő sajnáltatja magát, hogy nincsen. És ebben lehet az, hogy nincs elég pénz, hogy nincsen semmi, és akkor a másik ember az így degradálva érzi magát, hogy ő arra is képtelen, hogy ő biztosítsa a számára az életet, a minimális dolgokat. Na, lássuk akkor. Lássuk azt, hogy hogyan gondol rád ez a szeretett személy, mit gondol veled kapcsolatban, mi az, amit veled kapcsolatban gondol, mi az, amit a szeretett személy a nézőről gondol, ha rá gondol, mit gondol róla, ez a kérdés. Hát reménykedik abban, hogy ez az özvegyasszony, ez a rá hatással lévő valaki, az békén hagyja végre, és tulajdonképpen élheti ő, mármint ez a szeretett személy élheti a saját életét, a saját dolgait csinálhatja, és ez az uralkodó jellegű nő, ez végre hagyja, hogy tulajdonképpen az égiek dolgozzanak az ő életén. Nézzük itt a tolvajt, hogy mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg erről a tolvajról? Hát igen, itt azt szeretné, hogy végre megszűnjenek azok a hiányérzetek, ami benne van, a vágyainak a teljesülésével kapcsolatosan állandó hiányérzettel küzd, hogy nem tudja megvalósítani, amire vágyik, hiába próbálkozik, hiába igyekszik, agyal gondolkodik, mégsem működik itten semmire. Nézzük ezt az özvegyasszonyt, hogy mi az, amit róla megtudhatunk. Nagyon nagy terrort mutatnak itt a lapok. Lehet ez lelki terror is, és lehet egy konkrét állandó veszekedés is, amit provokál. És gyakran van ilyen, hogy provokálják.
mm, nagyon értenek ehhez emberek, hogy hogyan lehet a másikat provokálni. Én azt javasolnám, hogy amikor ilyen van, akkor az már azt jelenti, hogy menekülni kell onnan a másiknak, tehát hogyha megérzi, hogy folyamatosan provokálják, akkor ez tulajdonképpen az én tapasztalatom szerint már az égieknek az a fajta közbeavatkozása, hogy esem tantusz, és értsük már meg azt, hogy itten szándékosan akarnak bennünket bántani, és hogy ezt már nem kell elviselnünk. És a lényeg az, hogy amikor ezt érzük, megérezzük, hogy így van, akkor ott tulajdonképpen egyfajta karmikus adósság kiegyenlítése megtörténik, és hogyha nem lépjük meg, hanem tűrjük tovább, akkor bizony indítunk egy újabb karmakört, és akkor egy újabb időszak következik, amiben nem csak most, hát tévedés, mert ez egy következő inkarnációnak a terheit indítjuk el most, amikor nem lépünk ki ebből. Ezért van az, hogy nagyon nehezen megy a léleknek az emelkedése, mert folyamatosan ilyen karmaköröket csinálunk. Amikor letehetnénk, amikor túl vagyunk egyen, akkor nem lépünk ki belőle, hanem elkezdünk egy másikat, és akkor sosincs vége tulajdonképpen, kivéve, hogyha így tudatossá válunk rá, hogy így működik így az életünk, és hogy amikor jönnek ilyen apró jelek, akkor akkor álljunk meg, és akkor lépjünk tovább. És ez nem minden esetben jelenti azt, hogy el kell válni, hanem bennünk és nekünk kell egy nagy változást megélni. Hát például erre szolgál az oldásom is, amikor a bőséget gátló dolgokat feloldjuk. Ma megnézzük, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatban. Mit érez ez a szeretet kedves a néző iránt? Mit érez iránta? Nagyon, nagyon szeret visszaemlékezni arra, amikor találkoztatok. Nagyon szereti azokat az emlékeket felidézni magában, amilyen érzéseket te kiváltasz benne, és ahogyan ezek az érzések előjönnek, megszűnik benne mindaz a hiányállapot, vagy hiányérzet, amit ő korábban, amilyen állapotban korábban volt, és helyette a bőség és a jó lakottság érzése keríti hatalmába, és megnézzük, hogy hova viszi ez az érzelem őt. Mert hogy itt hatalmas érzéseket látok. Milyen változás ez? Megint az jön, hogy az ürességet, a szegénységet, az őszintétlenséget leváltja a remény benne is, és benned. Tehát a te szomorúságodnak a látványa, az arra készteti őt, hogy mondjuk őszintébb legyen magához is, másokhoz is, és hozzád is, és akkor ez benne is egyfajta reményt kelt, amikor rádöbben arra, hogy képes erre, miattad. Vagyis hát úgy miattad, hogy szeretné, hogy te ne szomorú légy, hanem örömteli és boldog, és ez olyan hatalmas változást indít el benne, amikor szinte teljesen kicserélődik. Na nézzük itt a kevés pénzt.
Bizony, itt azt mutatja, ugye mondtam, hogy amikor rád, vagy az érzései irántad, azok olyan állapotváltozást idéznek benne elő, ami nagyon mélyen a lelkében megérinti, bár szembe mennek az otthoni dolgaival, és ez benne nagy küzdelmet okoz, de mégis hatalmas szeretetet érez iránta. Tehát most itt a szeretet jelölőkártya az összes kint van, ami az én értelmezésemben az ő szerelmét, az ő érzéseit kifejezi, az mind itt van veled kapcsolatosan, és mind azt mutatja, hogy benne ilyen hatalmas érzéseket keltesz, és ez milyen egyéb folyamatokat indít el benne, nagyon szépeket. Úgyhogy akinek most ez a videó szól, az csodás dolgok. Az egyetlen probléma az szokott lenni, hogy mindjárt akarunk mindent, és a türelem az nem erényünk, hogy ha ennyire szeret, akkor miért nem itt van? Hát csak, mert még nem vagyunk rá készen. Nem vagyunk arra készen, hogy ezt ő sincs, azt ugye látjuk, de mi sem vagyunk készen, mert ha készen lennénk, akkor már megengednék, hogy vagy hát, hogy együtt legyünk, de valószínűleg, ahogy minden párkapcsolat, ez is arról szól, hogy mit tudunk még megtanulni, vagy mit kellene megtanulnunk ahhoz, hogy ez a mély érzések, amiket itt láttunk, azok a mindennapjaink részévé legyenek. Megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat a szeretett személy és a néző között a következő néhány napban, egy hétben. Ez a kérdés most, hogyan alakul a kapcsolat? Hogyan alakul ez a kapcsolat? A lényeg az lenne, hogy itt azokat a mély fájdalmakat, amiket esetleg te megélsz, azt jó lenne átkonvertálni valamilyen olyan tüzes, cselekvő dologba, vagy a léleknek a felizzításába, hogy abból valami szép jöjjön ki, és ne ez a negatív energia maradjon meg benned, mert hogy ezzel lehetne elősegíteni az újabb találkozást, de az is lehet, hogy itt nem csak a találkozás lehetne elősegíteni, hanem például a benned lévő akár gátakat is, ami mondjuk most nagyon azt érzem, hogy a te energiádnak a lecserélésére lenne itt szükség, vagy inkább így mondom, és a másik személynek is ez talán elég bátorítást és ösztönzést adna, hogy ő is mondjuk szembeszálljon azzal a függőséggel, amit ugye a legelején láttunk. Na nézzük itt, mit tudhatunk a szerencsétlenségről. A szerencsétlenségről mit tudhatunk? Hát, itt hát állandóan félelem ott van benne, hogy mire számíthat, mi történik, most mit rontottam el, tudjátok, ez az hát remélem, hogy nem sokan tudjátok, de ez az az állapot, amikor az a rettegés, hogy minden mozdulatát meg kell gondolnia, ki kell számolnia, mert sosem tudja, hogy most éppen mivel mit ront el. Ha mondok valamit, az a baj, ha nem mondok semmit, az a baj, ha csinálok valamit, az a baj, ha nem csinálok semmit, az a baj, tehát, hogy ez ilyen kiszámíthatatlan energiát érzékelek itt. Na nézzük a látogatást. Itt nagyon nagy a vágy arra, hogy találkozzatok, és hogy együtt élvezzétek az együttlétet.
Nem zárom ki ennek a lehetőségét, kifejezetten úgy látom, nem túl gyakran szokott ez így kijönni, de olyan, minthogyha a vágyaitoknak megfelelően teljesülnének ezek a találkozások, és olyan örömteliek lennének, ahogy azt pillanatnyilag el tudjátok képzelni. Én meg köszönöm, hogy pillanatnyilag, amit el tudok képzelni, hogy sokan nézitek meg ezt a videót, és örülök annak, hogy ha kommentáljátok a videót is, meg minden más dolgot. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat. Ha egyéni kirakásra vagy egyéni konzultációra lenne szükségetek, illetve hogy megnézzük a ti dolgaitokat, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Még tudtok elővételben 2026. januárjára, februárjára ilyen különböző konzultációkat és oldásokat is venni nagyon kedvező áron, meg a nyereménysorsolásban is részt tudtok venni, úgyhogy erre is biztatlak titeket, de amíg nem találkozunk legközelebb, addig is mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!